A kanyaró az egyik legfertőzőbb betegség, amiről tudunk. Egyetlen ember 12-18 további ember tud megfertőzni. Ezt a számot egy betegség szaporodási alapszámának vagy R0-nak nevezik. A tudósok ez alapján határozzák meg, hogy egy betegség mennyire fertőző. Zika, az R0-ja 6.6, roppant fertőző. És a szezonális influenza épp hogy egy fölött van egy kicsivel. És a COVID-19, a koronavírus által okozott betegség körülbelül 2. Ez a különbség az influenza és a COVID-19 között nem tűnik túl soknak. Főleg akkor, ha a két előbbi nagyon fertőző betegséggel hasonlítjuk össze. Ráadásul az influenzának és a COVID-19-nek számos, nagyon hasonló tünete van. Láz, köhögés, és mindkettő tüdőgyulladáshoz vezethet. Végül is így lehet mindkettő végzetes. Szóval gyakori, hogy összehasonlítjuk a COVID-19-et az influenzával, és őszintén érthető, hogy miért. This is like the flu. It's a lot like the flu. I like to believe that it's going to end up more like the flu virus. De várjunk csak, térjünk vissza azokra az R0 számokra. Ha az influenza R0 száma 1,3, azt jelenti, hogy minden egyes ember egy vagy két további embert fertőz meg. 10 kör után ez összesen 56 embert jelent. Ha ezt a modellt alkalmazzuk a COVID-19-re, aminek az R0-ja 2, akkor egy ember megfertőz további kettőt, akik szintén kettőt-kettőt megbetegítenek, 10 kör után ez már több mint 2000 embert jelent. Ez nem történik meg az influenzánál, mert a COVID-19 nagyon más. Ezért elengedhetetlenül fontos a megértése, hogy mennyire veszélyes, és miért is kell nagyon komolyan vennünk. Amikor az influenzához hasonlítgatjuk, szinte csak próbáljuk megnyugtatni magunkat. De ez sajnos nem a megfelelő reakció most. Az influenza minden évben nagyjából 60 ezer amerikait öl meg. Március végéig a COVID-19 körülbelül 34 ezer embert ölt meg, szerte a világon. De a tudósok arra számítanak, hogy ez a szám növekedni fog. Nagyon sokat. Emberek tízezrei halnak meg influenzában, de ez nem tartott még egy évig sem, ez csak néhány hónapja tart. A baj közeledik, és meg tudjuk jósolni, láthatjuk mi érkezik, legalábbis egy bizonyos mértékig. Az első hatalmas különbség a COVID-19 és az influenza között az, hogy mennyi idő után kezdjük el betegnek érezni magunkat. Attól a pillanattól, hogy megfertőződtél a COVID-19-el, általában 5 nap múlva kezded el érezni a tüneteket. De ez akár 12-14 nap is lehet. Ez a lappangási idő. A megfertőződéstől számított idő addig, amíg rájössz, hogy beteg vagy. A tudósok azt mondják, hogy ez alatt végig fertőző lehetsz. Összehasonlításképp az influenzának átlag 2 nap a lappangási ideje. Elkapod és elég hamar érzed, hogy beteg vagy, és tudod, hogy fertőzöl. Ehhez vagyunk hozzászokva. A COVID-19-nél ez másképp van. Fertőző lehetsz és terjesztheted a betegséget néhány napig vagy akár 2 hétig is, mielőtt egyáltalán feltűnne neked, hogy beteg vagy. És ez vezet a következő nagy különbséghez. Egyetlen emberi immunrendszer sem találkozott ezzel a vírussal ezelőtt. Senki sem rendelkezik természetes immunitással ez ellen. Influenza időszakban mindig vannak emberek, akik már immunisak az influenzára, mert már megkapták az oltást, vagy már átestek a betegségen. Ez meg korlátozza a vírus terjedését. Amikor valaki fertőző az influenzával, akkor csak olyanoknak tudja átadni a betegséget, akik nem immunisak rá. Akik szintén olyanokra terjesztik, akik nem immunisak. Ezért bíztatnak a tudósok és orvosok arra, hogy évente adassuk be az influenza elleni oltást. Ha elegendő számú embernek van immunitása, ők pajzsként működnek, így nehezebben tud más emberekre terjedni. Minél több immunis ember van, annál jobban tudják óvni az erre fogékony embereket. De a COVID-19 vadonatúj. Senkinek sem volt ezelőtt. És nincs rá oltás, ami azt jelenti, hogy bárki elkaphatja. Tehát amikor egy fertőzött személy, akinek sejtelme sincs róla, hogy fertőző, kapcsolatba lép másokkal, a vírus futótűzként terjed. Akkor láthatjuk meg, hogy mennyire veszélyes tud lenni a COVID-19. Az influenzás betegek mindössze 2%-ának van szüksége kórházi ellátásra. Ez a COVID-19 esetében viszont 20-30%. És még mindig csak ismerkedünk a COVID-19 elhalálozási arányával. A tudósok úgy satszolják, ez nagyjából 1-3% közötti. Az influenza esetében ez csupán 0,1%. És ez az a betegség, ami Amerikában évente 60 ezer ember halálát okozza.
Dr. Anthony Fauci, az Egyesült Államok Fertőző Betegségek Intézményének szakértője erre a tényre próbálta az amerikai kongresszus figyelmét felhívni. Az emberek mindig azt mondják, nos, az influenza ezt csinálja, az influenza azt csinálja. Az influenza elhalálozási rátája 0,1%, a COVID-19 elhalálozási aránya viszont 10-szer nagyobb. Ez egy nagyon komoly probléma, amit komolyan kell vennünk. És a professzor kortól függetlenül csak az átlagról beszél. Idősebb emberekre vagy olyanokra, akiknek sérült az immunrendszere, sokkal veszélyesebb. Ez különösen ijesztő, amikor visszagondolunk arra sok dologra, amiben más a COVID-19. Hogy mennyire fertőző, hogy milyen nehéz észrevenni, hogyha elkaptad. És hogy mennyire fogékonyak vagyunk rá mindannyian. Bár nincs összhang az előrevetítésekben, egyes tudósok arra figyelmeztetnek, hogy a világ népességének 20-60%-a meg fog fertőződni ezzel a vírussal. Mivel a COVID-19-re nincs gyógyszer vagy oltóanyag, az egyetlen védekezési lehetőség a társadalmi módszer. Kivonhatjuk magunkat ebből a láncból, nem immunitással, hanem társadalmi távolságtartással. Ne legyünk mások körül, és maradjunk otthon annyit, amennyit csak lehetséges. Ám ez csak akkor fog működni, ha mindannyian komolyan vesszük. Éppen ezért összehasonlítani az influenzával bizonyos szinten érthető, de semmit nem segít. Természetes, hogy hasonlóságokat keresünk, mert azt akarjuk, hogy ártalmatlanabbnak tűnjön, mint amilyen a valóságban. Amikor az influenzát használjuk kifogásnak, ezzel csak áltatjuk és vigasztaljuk magunkat, amitől talán jobban érezzük magunkat a jelenlegi helyzetben. De a helyzet rossz. Ne áltassuk magunkat. Most nem annak van az ideje. Ébernek kell lennünk, és az éberségünket okos döntések meghozatalára kell használnunk.